Az 1919-es proletár diktatúra bukása után 1920. január 25-26-án tartották meg a nemzetgyűlési választásokat. Az első kerületben a Keresztény Nemzeti Egyesülés pártjának a hivatalos jelöltje Slachta Margit, a Szociális Missziótársulat nővére lett. Ha bekerül a parlamentbe, akkor ő lesz az első női képviselő Magyarország történetében. Nagy esélye volt rá eddigi tevékenységei okán. 1884-ben született lengyel nemesi származású felvidéki római katolikus családba. A tanítóképző elvégzése után francia-német szakos tanárként tanított Győrben, majd Budapesten. Amikor apja csődbe ment üzlete miatt, 1908-ban több gyermekével együtt kivándorolt az Amerikai Egyesült Államokba, Margit itthon maradt, de abbahagyta a tanítást, hogy a szociális munkának éljen. Elsők között lépett be a Farkas Edith-féle szociális missziótársulatba. Farkas Edith nézete volt, hogy nem csak a nyomor és a szenvedés enyhítésére kell gondolnunk, hanem a szegénység és nyomor okainak megszüntetésére kell törekednünk. Ez a gondolkodásmód nem állt távol Slachta Margittól sem. A következő években ennek jegyében tevékeny szerepet vállalt az anya- és csecsemővédelem terén, a keresztény szocialista intézmények kiépítésében, a munkáslányok szervezetének létrehozásában. A hadi árvaház igazgatónője lett, 1919-ben Huszár Károly miniszterelnök a Népgondozó Akció központi vezetését is őrá bízta. A keresztény nővédelem elkötelezett híve lett, és a katolikus szociális munka élharcosává vált. 1915-ben szociális iskolát nyitott, és a Keresztény Nő című lap szerkesztője lett. 1918-ban a lap neve Magyar Nőre változott, alcíme a Keresztény Feminizmus lapja. Margit rengeteg cikket publikált az újságban. Ugyancsak 1918-ban a Keresztény Szocialista Párt, amelynek tagja volt, egyesült a Katolikus Néppárttal, és létrejött a Keresztény Szociális Néppárt. Ennek szintén tagja lett, de októberben már megszervezte és vezette az Országos Keresztény Szociális Női Pártot. Célja a katolikus nők politikai összefogása. 1920. február 26-án a kiírt időközi választásra a Keresztény Nemzeti Egyesülés pártja abszolút többséggel támogatott hivatalos jelöltje lett. 1920. március 25-én a főváros első kerületében nemzetgyűlési képviselővé választották. Ő lett az első női képviselő Magyarország történetében, amit jól mutat az a tény, hogy a parlament épületében még női mosdó sem volt. A képviselők többsége furcsálta, hogy egy nő, egy apácaszerűség ül közöttük, Slachta Margitot viszont ez nem zavarta. 2 év alatt, amíg képviselőként dolgozott, 28 beszédet mondott, amelyek a szociális igazságosságról és a női jogok melletti kiállásról szóltak, és több törvényjavaslatot terjesztett elő. Beszélt a gyermekhalandóságról, az anyavédelemről, és reményét fejezte ki, hogy a nővédelmi mozgalom a miniszterelnök részéről erkölcsi támogatásban fog részesülni, amire néhány kisgazda gúnyolódva megjegyezte, azt megkaphatja. Javasolta, hogy módosítsák a munkásnőkre vonatkozó törvényeket, alkalmazzanak női iparfelügyelőket, biztosítsák az anyaság védelmét, és adjanak az ipari munkásságnak évente 2 heti szabadságot. Kérte a szoptatás rovására elterjedt dajkaság korlátozását, így szorítva rá a tehetősebb nőket is gyermekük anyateljes táplálására. Ezzel elérte, hogy a többiek egyenrangú partnerként tekintsenek rá, és észrevegyék, hogy Slachta képviselő asszonyon nem lehet gúnyosan vagy fölényesen mosolyogni. 1922. február 16-án véget ért a parlamenti ülésszak, és ezzel egyelőre az ő képviselői pályafutása is megszakadt. Ugyanis az új választáson való indulását a püspöki kar kívánságára Farkas Edith megtiltotta. Ezután nő mozgalmával foglalkozott a továbbiakban. 1923-ban néhány társával együtt elhagyta a Szociális Missziótársulatot, és megalapította a Szociális Testvérek Társaságát. E társaság nem szigorú értelemben vett szerzetes rend. Szürke rendi ruhájukat nem viselték az utcán, és a társadalmi életben részt vettek.
karitatív, szociális, mozgalmi és közéleti tevékenységet folytattak. Hétköznapi civil foglalkozásokat űztek, ott voltak az emberek mellett. Slachta Margit 1931-től a munkásnők szervezésén fáradozott. 1933-ban megalakította a Szentlélek Szövetséget, 1934-ben új lapot indított a Lélekszava címmel, amelyben több írása is megjelent. 1937-ben megnyitotta a Katolikus Női Szociális Képző nevű intézetet, ahol szociális munkásokat oktattak. Újraindította saját pártját Keresztény Női Tábor néven, amely annak betiltásáig 1944-ig működött. 1940-ben beadványt írt a munkaszolgálatosok érdekében. 1941-ben a deportálások ellen tiltakozott. 1942-től járta az országot a hitleri propaganda ellen, a keresztény értékrend hangsúlyozásával. 1943-ban Szlovákia bejelentette a teljes zsidótlanítást. Margit Rómába utazott, és 12. Piusz pápánál elérte, hogy járjon közbe József Tiso szlovák köztársasági elnöknél. 1944-ben a német megszállás és különösen a nyilas uralom alatt Slachta Margit elrendelte saját rendjében, hogy a szociális testvérek rendházaikban bújtassanak üldözött zsidókat, köztük például Heltai Jenőt, Gyarmati Fannit, Rusznyák Istvánt. A mentésben való részvétele miatt halt vértanú halált a Szociális Testvérek Társaságának egyik tagja, a 2006-ban boldoggá avatott Salkaházi Sára. A nyilasok a Dunába lőtték. Slachta Margit 1945-ben párton kívüli jelöltként ismét nemzetgyűlési képviselő lett, ahol a parlamentben a 409 képviselőből mindössze 2 voltak hivatalosan ellenzékiek. Ő és egy másik politikus, Szent Iványi Sándor, a Polgári Demokrata Párt elnöke. A kommunisták ténykedései miatt azonban ez az arány hamar felborult. Az 1947-es választáson a nagymértékű kommunista csalások ellenére is a Keresztény Női Tábor 4 mandátumot nyert, ő pedig továbbra is erőteljesen kiállt a saját elvei mellett. Az egyik kemény beszéde után mondta Parragi György, a Független Magyar Demokrata Párt képviselője a később ismertté vált mondatot. Slachta Margit az egyetlen férfi a nemzetgyűlésben. 1948. június 16-án tartotta utolsó felszólalását. Ebben az iskolák államosítása ellen emelte fel a szavát. A kommunista hatalom az államosításról szóló törvényt elfogadta. Ezután a képviselők állva elénekelték a himnuszt, amelyet ő ülve hallgatott végig, hivatkozva a Zsoltárok könyvére. Elnyomóink dalt követelnek tőlünk, de mi azt tartottuk, száradjon el inkább a nyelvünk. Ezért mentelmi jogát felfüggesztették és kitiltották a parlamentből. 1949-ben indulni akart újra, de a letartóztatástól félve végül inkább illegálisan Ausztriába szökött, majd az Amerikai Egyesült Államokba. Onnan tartotta a kapcsolatot az itthoniakkal, és dolgozott a Szabad Európa Rádióban Nemes Borbála néven. Slachta lengyelül nemest jelent. 1951-ben visszautazott Bécsbe a hazatérés reményében, de az nem sikerült. 1953-ban végleg az Egyesült Államokban telepedett le. Ezután is nagyon aktív maradt, segített az 56-os menekülteknek is. 1969. február 18-án Izrael állam a Világ igaza kitüntetésben részesítette a zsidó emberek mentésében tett erőfeszítéseiért, és fát ültetett emlékére a Yad Vashem kertjében. 1974. január 6-án hunyt el Buffalóban. Magyarországi újratemetése 2021. december 7-én a Fiumei úti sírkertben történt meg, Erdő Péter bíboros részvételével. Prohászka Ottokár székesfehérvári püspök így beszélt a fiatal Slachta Margitról. Szeretem ezt a finom, gyengéd, zseniális leányt, igazi finom lélek. Csak nagyon radikális, és az alacsonyabb néposztályok életmódját és szokásait könnyen fölveszi. Például roppant igénytelen, mindennel beéri, a földön is elalszik.
és a többi. A keresztény feminizmust képviselte, a szerinte túl radikális polgári feminizmust és a nőt a tűzhely mellé ültető konzervativizmust is elutasította. Úgy vélte fontos, hogy tanulhassanak és munkát vállalhassanak a nők is, azonban csak a nőkhöz illő pályák megnyitását követelte. Keresztény értelemben vett női felszabadítást sürgetett. Azt hangsúlyozta, hogy a terhek mellett a jogok is járnak a nőknek. Erről így nyilatkozott. Ugyanolyan polgárai, egyedei vagyunk a hazának, mint a férfiak, mi, akik ugyanúgy dolgozunk, a közös terheket ugyanúgy viseljük, az adóztatás minket ugyanúgy sújt, és a háborúban megfelelő téren a terhek nekünk épp úgy kijutnak, mi ugyanolyan mértékben kapjuk meg azt a befolyást is, ami minket megillet. A feminizmust úgy képviselte, hogy közben a tradicionális értékek mellett is kiállt, a nő alapvető hivatásának továbbra is a családban elfoglalt szerepét tekintette. A nőket a nemzeti életerő forrásának nevezte, akiknek műveltségétől és rátermettségétől függ a nemzet jövőbeli boldogulása. 1943-ban a Film, Színház, Irodalom című lapnak adott interjújában így fogalmazott. A nő a földön az ember életrehozója és ápolója. Nem csak fizikai értelemben, hanem a lelki életben is. Nem csak családi, hanem nemzeti vonatkozásban is. A nemzet fennmaradása vagy elpusztítása az asszonyok kezében van. Milyen kár, hogy a nők oly kevéssé tudatosítják ezt a fölséges és nemzeteket fenntartó hivatásukat. A nemek viszonyát nem egymás elleni küzdelemként, hanem együttműködésként fogta fel. Meggyőződésem, hogy nincs külön női és férfi érdek, mert a kettő a családban egy. Nem lehet elhanyagolni a nő érdekét anélkül, hogy a férfi érdeke ne szenvedjen. Nem lehet egy férfi érdeke ellen véteni anélkül, hogy a nő és a gyerek azt meg ne szenvedné. A férfi, a nő és a gyermek, egy szóval a család, megbonthatatlan egész. Amilyen mértékben emeli a férfi a nőt, egészen öntudatosan magasabbra, maga mellé, annyival erősebb lesz a férfi, és annyival boldogabb is lesz, jelentette ki 1920-as választási kampánya során. Ez a szemlélet nem jelentette azt, hogy a nőknek szerinte kizárólag csak otthon a fakanál mellett lenne a helye. Jogot követelt számukra az oktatásban, a női lelkiségnek megfelelő munkahelyeken, a közéletben. A férfi és női principium közötti különbségeket nem tagadta, épp fordítva. Meggyőződése volt, hogy a női és férfi politikusok különböző értékrendje, látásmódja kamatoztatható a különböző célok elérése érdekében. Amit romba döntött az erő, és amit nem tudott megvédeni az ész, a férfi két nagy fegyvere, azt talán felépíti a szív, és életre kelti a lélek, mondta egy alkalommal. Együtt kell dolgoznunk, hogy visszaállítsuk egymás mellé azt a férfit és azt a nőt, akit az élethivatás, a foglalkozás nem választ el egymástól, hanem akik egyenlők lévén meg tudják egymást érteni. Életrajzírója szerint Slachta Margitot a megőrizve megújítóként jellemezhetjük.